Mutatjuk, milyen programok várnak a következő napokban Vácon. Már csütörtökön indul a hét, 17:30-tól felnőtt mesemondás lesz az Adullám kávézóban. Egy különleges, hangulatos este, ahol újra gyereknek érezheted magadat. Május 29-én pénteken 18 órakor nyílik Barjanó kiállítása a Madács Imre Művelődési Központ aulájában, amely egy különleges és elgondolkodtató tárlatnak ígérkezik. Szintén pénteken 19 órától startol a Művelődési Központ terasz koncertje a Szikszok fellépésével. Nyári esték, jó zene és igazi terasz hangulat vár. Szombaton 8 és 13 óra között jótékonysági sütivásár lesz a Császár András iskola udvarán. Finom süti, kézműves termékek és egy jó így. A bevétellel a gyerekeket támogatják. Szintén szombaton 9:30-tól gyereknapot tart a Zöldmellék Állatvédő Alapítvány a Kertünk Bár és Kilátónál. Állatos programok, bemutatók és családi kikapcsolódás vár mindenkit. Vasárnap, május 31-én egész nap gyereknapi programok lesznek a Rózsakertben. 10 órától koncertek, foglalkozások és táncmutatók várják a családokat. Szóval, ha még nincs programot hétvégére, most már van. Találkozzunk Vácon!